most, így, és csak itt adsz nekem, csak így. De most ne nyomjál semmi gomb, csak így. Itt nem nyomok, na. Ja, de ott van a gombok, és itt fogod meg. Nem nyomom. Én fogtam, úgy, így, na, így. Filmezzél így engem, nem? Így, és akkor most filmezzél, meg filmezzél egy kicsit felé, úgy. De most filmezzél előre. De vedd a kezed, úgy. Filmezz előre, akkor egy kicsit. És akkor most fordíts felém. De felém, de már úgy, mert most felfelé.
mások itt. Hú, mások itt, nem? Van víz, de nem fogy el a víz. Hát jó, de amikor sorba állni. Na tessék. Állj meg, hagyja, hogy jó van, fújjuk, elzárjuk le. Na, úgy hajolja a filmezés, jó van. Na, add ide. Kész. Jó. Ügyes.